Na hát, sziasztok gyerekek! Én Fennan vagyok, és egy jó videó lenne, itt van velem Isaac! És RSC 2-3-azni fogunk. Biztos? Igen, van majd egy csomó meleg. Biztos, hogy nem Kick 2? Nem. Van majd egy csomó meleg vele együtt Isaac is, itt van mellett. Csak az Isaac akar játszani napbolt, mert egy buzi. Föltörtek. Ja, de tényleg az is lehet. És mi van a húshunterre? A hús a hunter. Itt a metafika, segítsünk kiszték, meg nem kell. Itt a hashtag PvP, gyere! Egy stack PvP. Hashtag, gyere más segíteni! Egy stack PvP. Kergetek egy mápit. Jézusom, mi van itt? Aranyamát a buzi. Az az RPI, az 19 éves. Nekem jött a Milana is, na, nézzük. 2 ével itt, gyere! Mindjárt megadom. Aludok. Gyere. Most nem kéne. Elfut. Nem vagyok noob, mert van egy csomó OP-m még mindig. Én azért azt mennyire. Megosztom ezt a hangot. Jó? Gyere Maja! Gyere majd! Köszönjük szépen, hogy lenyújtottam magadat eltek. Akarom hogy volt a videóba. De gyere hát dobozokhoz. Az easy kill lesz szerintem fenn. És ez is egy jobb és noob. Nem OP-t dobált. Nem már OP-t. Ne elfutok, hogy mi is elmegyünk. Az van az RP, Gábor, a Milan már tűt. Kösz. Hogyan rám az RP-t? Nem érdekel, mert azért ötletem vele még elkezdtek a videót, és most már ölöm. Igen. Már ki is írt, hogy mindenkivel team off. És most nem halt bele, bazeg. Most kell volna meghalnia. Igen, és összekapcsoltunk egy csomó pótszettet mindkettőnek. Én belaggoltam, azaz. Bocsánat, szarul volt szerintem. Mert nem nagyon szoktam belaggolni. Ez az meg is ötjük, köszönjük szépen. Most szépen elmegyünk repához. Hallod, lekoptattam Milannát, és befutod bánni. Jó, gyere itt a hashtag PvP, megöljük. Akkor öld meg, én elmegy gyors repához addig. Ez be fog menni, nyugi. Elzölt engem az idéval, az a csajjal, vagy mire. A Milannával. És már le is lép egy gyerekek, az a gyerek, akit megöltünk. Tudja. De úgy Milanna az Milán vagy Anna? Nem tudom, nincs még ilyen, hogy mi. De van. És lány vagy fiú? Nem tudom. Hát miért nem beszéltem még vele? Nem. Hát beszéltem már vele, de olyan hangja van, hogy nem lehet megkülönböztetni. Az jó. Most metafika is PvP-dik, akkor ennek még volt Nixnek. Vagy 9 éves fiú, vagy nem tudom hány éves lány. Jó, volt Nix is hullott. Hagyd rám, hagyja. De én akarom. Gyere. De ezt én. Mi nincs másik ember, igaz, hadd öljön. Várjál, Ájszem, még megvan az a szikra egyes könyv, amit mondtál nekem? Nem, mert nem csináltam meg. Miért? Mert nem mondtad. Te mondtam. Akkor mindegy.
Rendben. Itt van Milanna. Nézd. Olyan, mint a fűvetőtől, úgyhogy kicsit be kéne jönni. Hallod? Gyere már, bánya, itt van Milanna. Ezt öljettél, én meg átveszem a hashtag. Nem. Persze az könnyebb ölni. Milán az mindig OP-zik. Nem OP-zik. Aranyalmától. Mert az amúgy fut killstreak elől. Tudom. Te is futnál. Igen, mert az folyton 2v1-be jön. Most is. Mert jön nekem. Meg hallod, ez speed egy gyorsabb, mint Ja, akkor Metának odaadjuk, mert Met is nekem jött. Hallod, killstreak-kel a speed egy gyorsabb, mint killstreak-et. De amúgy ez olyan jó, hogy egy és ez meg tudjon segíteni. Az mangalica. Ja, hogy nem érjük ki most videóban, mert akkor nem tudjuk jönni egy killstreak, minden. Hallod? 10 másodpercig pizek vele, már lement a fél szettem. Tényleg? De jó nyomja amúgy, mert nagyon hacker. Van. Az is. Speed egy gyorsabb, mint killstreak 2-vel. Jó, engem nem oda killstreak, hogy mondom. Kifőtt a gyerek, most kell megölni. Hallod, ilyen nyomorékok miért vesznek be a top PDP-be? Jó. Kicsit segítettem killstreaknek. Fett van. Hús vagy. Ne segítse senkinek se. De én Metának fogok. Tudod, meg a killstreak. Rám jön a killstreak-el, hogy rohannak ki. Én ölöm Metát. Én még téged. Metát. Ők egybeegyeznek szerintem. De mi az szerintem direkt egybeegyeznek, mert nem tudom. Gyere, keresünk embereket. Én találtam egyet. Itt van. Most a Ne egymás, ott van a Milannal, gyere! Várj, ellökön befelé, ne üss. Lökd el jól a bányától. Nem szükséges. Majd utána beívnak a próbálók, sajszak. Ez nem jó, majd tudjuk egymás ütni. Akkor hívd be addig, amíg harcunk. Ezzel nem tudom beírni, más karinyon van. Hagyd rám. Téged a killstreak-vel. De kiülsz, engem ne üssé. Azért itt, mert öljük a Milannát. Miért ő a haverja, Milanna? Aha. Tényleg? Ne tapasz. Tényleg. Ilyen nuba haverja. De hallod, Milanna, az velem még egyszer nem egyezett. Én megtátolom. Ugye már? Nem etáltolod, Milanna. De, mert... Hallod, most killstreak, vagy most szerver logom, vagy én lagolok? Szerverlag. Azért mondom. Én is laggolok, szóval Jó. Egyvégyezetek, nyugodtan, én keresem valami mást. Szerintem szerverlag van, mert én is laggolok. Hallod? Csoda, végre egyezek Milannával. Itt Hangster PvP. Én meg vele. Hát már nem egyezek vele, mert már fut. Milannát azt nem lehet megölni, mert mindig befut bányába, vagy 5v1-be jön. Legyen 6, az ütök te is. Jó van, noob. Még jobban belőttem így. Ő Milanna is elfutott befelé bányába. Vagy csak futni tudnak, ha nincs. Igen, a Hangster is meg a Milanna is befutott, láttam. Hát ha nincs. Na most, én megölöm Metafikál, most Timo fog ma vele eddig videóban. Mi? Timo fölöbb Metában még videóban. Na most kickstreak-kel nagyon egybeegyezik. Ha úgy fut Meta, figyeld. Gyerek, hogy fut. De hogy te megint Speed 2-vel vagy? Persze. Ennyire elszoktál a Speed 1-től? Ja.
Hallod, Milannára még egy simát nem ettem, de ő már elfutott. Mert akkor mit tettél, lópét? Azt se ettem. Várj, mert most laggolok, gyere ide. Még nem laggolok annyira. Vegyél már a netet. Hát videóm. Nem a netem szar. A gépem. Nincs terhelyem, az a baj, mert alapból nem laggolná, de ahogy föltettem a Frapsot, meg a Sony Vegas, elkezdtem kurvára laggolni, mert... Nem neked mondtam, hanem Meta írta ki Strikelnek. Ja? Hát annak még, hallod, annak még, De nekem nem kell. annak még rendes gépre se telik, hogy telne neki netre. Ne tudom, kérdez. De ne ölj meg azért, mi bekapott. Én még csak félig kaptam be. De én már fél voltam bekapva, te alapból. Bekapott, elnyitized meg újra szedtem ezt. Én bekaptam. Jó, hallod. 2 ütés maradt a sisakba. Miért eddig nem encsisztem? Eddig nem én encsisztem a szettedet? Ha én is szereztem neked oda mindent. Pénzt is. Lehet, hogy legalább az a nem. Hallod, inkább nem mond. Pénzszerzési mód folyik. És még ez is rám jön. Akkor téd lehet. Tűzkészlet van rajtam. Bele sem mindjárt bekopik. Többi meg Le. nem. Érted? Lehet, hogy tüskés mellett futott fel. Tényleg, az volt rajtam. Hallod? 2 belém, itt már fönn vagyok a dobozon. Az hogyan? Szóval, de ezt is próbálja PvP-től az ilyen közök el menni. Hát én 4-et ütök bele, nem repül föl addig. Lementem Metafika, ami meghalt szerintem. Le is lépett Metafika. Azt mondom, meghalt és ki lelépett, én nem tudom. Nem megyünk át Kit 2-re? Ne hirdessi videóból. Jó, gyerek, igen, gyertek fel a TS-re, nem mindig vagyok fent, az tény is való, de már készülnek a rangok, csináltam már egy párat tegnap este. Az igaz, hogy napi 3 órát tudtam fent lenni, maradjatok fent, menjetek be társalgókba, ha nem tudtok, akkor jelezzétek, mert aztán próbáltuk, hogy tudunk menni. Elfut. Nagyon próbáljátok ki, ha nem, akkor írjátok nekem Skype-on, szerveren, akárhol, RSC, kitejt, kit 3-on játszok csak, meg elosztom fogok 2, 5 vagy 2 valahányan, majd még eldöntöm, hogy hol fogok. És a Kit 2-n mi játszol? Nem, ott nem. Nem megyünk hát oda? Majd van. Nem, mert ott elbották az egészet. Miért? Mert. Miért? Nem? De itt is már kinyitották a bárt. Nem baj ez. De baj, mert mindenki odafut. Ott is. Mindenki a spóra menekült, hogy most már nincs leugró olyan szarság, el van baszva. Mindenki befut. Ott az a jó, hogy legalább föl kell másznunk a dombon. És addig lehet, hogy pont megfelel, mire fölmászik a dombra. Kitegy a legjobbat, nem lehet befutni. De, hogyha kicserpényezol és magasításra be idéz. De tényleg. Mi van? Meg ha beütnek. Jó van, még befézel, vagy meghaltál. De ne fusson már. Gyere, hallod, nyomd be egy persújtidítást. De elfut a gyerek. Azért mondom, persújt ide. Várjál. De utána átmegyünk Kit 1-re. Majd megbeszéljük, hogy gyere. Hát köszönöm. De most visszajött. De mondom, sújt ide. Hallod? Jó. Szuzumizik. Hallottam, hogy bekopott, és már szett volt rajta. Hallottam a hangot, ahogy bekopott. Van, hogy gyere spóra elköszönni. Most akkor suicidézek be? Igen. Én is azt csináltam. Mögött ez, gyere, ugyanoda menjünk föl. Igen, oda. Nem is itt voltunk. Ne, én nem szoknak kimászni. Ja. Ilyenek. Hogy a Dead Killer X. Jó, jössz már? Na, jó. Na szóval akkor én fedem lettem volna, és itt volt velem egy meleg Isaac. Sziasztok!